Sziasztok! A mai videóban szeretnék megmutatni 5 bemelegítő fejlesztő feladatot kezdők számára, ami nyilvánvaló, hogy jobb, hogyha naponta csinálnánk, de nem baj, hogyha minden egyes gyakorlás előtt. Tehát egy olyan 5 feladatot állítottam össze, ami szerintem elég hamar meg is hozza az eredményt. Tehát lássuk neki. Az első feladat lépegetés. Kezdünk is. Tehát először kezdünk a mutatóval, az egyes ujjal. Itt az a lényeg, hogy az első ujjnak ott kéne maradni. Tehát ahogy lefogtam az F-et mondjuk, az ott marad, jön a következő. Ott marad, egyes ujj, ott marad, megyünk le, cseréljük, váltjuk, megyünk tovább. Most már a kettes ujj ott marad, és hármassal igazából kezdők számára ennyi elég is. Mehetünk is vissza, tehát megint kettes, hármas. És akkor mehet az egyes, kettes. Természetesen, hogy jobb lenne, hogyha a kis ujjat is bevenném. Tehát csak itt a kis ujjal az elején, tehát aki elsős vagy előképzős, a kis ujjalat elég óvatosan kéne bánni, de hogyha mit tudom én, hát van fizikai erő hozzá, akkor nem lenne rossz, hogyha tényleg, hogyha megcsináljuk. Következő. És akkor itt hármas tartjuk, kis ujj, hármas, kis ujj, hármas, kis ujj, hármas. Tehát gondolom ez érthető. És akkor itt a lényeg az, hogy nem sebességre megyünk, hanem a pontosságra. Az, hogy ráütni, vagy megengedni, ez most egyelőre mindegy. Én szerintem nem baj, hogyha eljátszunk, elengedjük az összes hangot. Tehát nem ráüssünk legátóként, hanem simán. Itt a lényeg a bal kéz. Lassabban természetesen, tehát nem kell, ez nem sebességre megy, hanem pontosságra. Itt a kis ujj pontosan tenni oda. Tehát hármas megtartjuk és kis ujjat, megtartjuk és kis ujjat. Tehát ez az első feladat. Itt a második feladat. A második feladatban adjuk bal kéznek egy kis pihenőt, és foglalkozunk a jobb kézzel. Nagyon egyszerű az egész. Tehát először jön a hüvelykúj, és hüvelykúj mindig csak a hatodik húr penged. Mindig. És akkor először azt kezdünk, hogy hatodik húr, egyes súly, mutatóval. Basszus, mutató, basszus, középső, basszus, gyűrűs. Tehát megmondom még egyszer. Fel, vált, val. Még egyszer a hüvelykúj, mutató, hüvelykúj, középső, hüvelykúj. És a lényeg az, hogy itt a jobb kéz tartásban az a fontos, hogy hüvelykúj kifele penge, tehát nem be, tehát nem ide be, hanem oda ki. Tehát második kör. Tehát nem bonyolult, viszont nagyon hasznos. Ez volt a második feladat. Harmadik feladat. A harmadik feladat, ez egy C, D, E, tiszt, és csak sima G-től G-ig lépegetünk. Tehát üres G-vel kezdünk. G, A, H, C, D, A, és ott a G. Még egyszer. G, A, H, C, D.
és ott a G. Nagyon jó. Ezután lehet minden hangot, mindegyiket kétszer, de most nem hüvelykújjal, hanem mutatóval, középsővel, lépegetve. G, G, A, A, H, H. És akkor itt tovább G, de mondjuk még lassabban is lehet. Az a lényeg, hogy váltott pengetés. G, A, A, H, H. Itt a C. C, C. És akkor itt tovább G-ig. Ebből is, hát 4 kör az kell, de 4 kör hüvelykújjal pengetve, tehát amikor hüvelykújjal pengessük, és 4 kör váltott pengetéssel. Ez volt a harmadik feladat. Negyedik feladat, az megint jobb kézre szól, tehát jobb kézzel meg kell pengetni egy olyan, az ilyen előkészítés a tremoló előtt, a tremoló feladat, tehát először a negyedik húr meg kell pengetni a hüvelykújjal, és aztán gyűrűssel a második húr, középsővel második húr, és mutatóval második húr. Tehát ilyen tremol. Negyedik húr, második, és akkor így bum, pám, pám, pám. De mivel az inkább hüvelykújnak szól, így a hüvelykújjal negyedik húr, harmadik húr. Tehát negyedik, húr, és a harmadik húr. Lassan, tám. Ez az egy kör, és szakásos módon négyet. Majd önállóan. És itt az ötödik feladat, ötödik fejlesztő feladat, arpeggio. Tehát mi az az arpeggio? Azt mint tudja, arpeggio az bontás, úgy népi nyelven. Tehát arpeggióval fogunk használni mind a két kezet, tehát ez most arpeggio a bal meg a jobb kézről szól. Le kell fogni a C-t, és akkor a harmadik húr, tehát a hüvelykúj, mutató, középső, és akkor G, C, E. Négyet belőle, aztán tegyünk át az egyes ujj F-re. Tehát a C-ről F, és akkor G, H, F. Negyedik hallgató, és akkor még ötlet. Egy, két, három, szépen ritmusban, négy, két, három. Ilyen szép kis klasszikus keringő alakul. Na most, hogyha az előző feladatokban azt mondtam, hogy nem kell gyorsan, inkább pontosan, tisztán és pontosan. Na az ötödik feladatban, az arpeggiónál lehet mindig gyorsítani, mindig gyorsabban. Ha mondjuk én így kezdtem, igaz? Két, há, egy, két, egy. Aztán lehet egy picit gyorsabban, nem sokkal, de így mondjuk lá, lá. Most gyorsítok, jó? És akkor egy. Mindig próbálj picit gyorsabban. És itt tovább. Itt lehet gyorsítani. A lényeg az, hogy ritmusosan legyen 1, 2, H, 1, 2, H, 1, 2, H. És itt tovább. Na, oké, úgyhogy ez az 5 feladat, ami
Jó lenne naponta, de ha nem naponta, akkor legalább minden egyes gyakorlás előtt minden feladatból 4-et, de megint mondom, inkább 10-et, és akkor elég hamar megjön a technikai fejlődés, és akkor utána lépünk következő szintre. Sziasztok!